Vasárnap este van mulatás, de csak hétfő lesz utalás. Csak a kaszinó, mert az élet egy fogadás. Fogadok és remélem, hogy állja a kimaradást. Egyből a nagy téten kezdem, hát ha a szabad játékot bevágja. Stuffolom magam, miért lennék gyáva, ez a szerencse játékátka. De ez nem buli, nem mulatás, csak a gondok előtt szabadulás. Elfelejtek minden, mi fáj. Jackpot, all-in, kis széria. Elkap az ideg, lecsúszik egy üveg pia. Megint túlzásba vittem, elbuktam mindent. Az asszony is hívogat, hogy hol vagy már. Elég volt, megváltoztatom az életem. Megbecsülöm a kicsit és átértékelem. Nem tudom, hogy miért, de belecsúszok pénteken. Veszekedek, idegbeteg vagyok részegen. Aki nem becsüli meg a kicsit, az nem érdemli a nagyot. Aki a kimaradást túlzásba viszi, az tönkre teszi majd a hasznát.